hifi rendszernek a lényege, hogy bömböltessük a zenét, és ne csak mi élvezzük, hanem azok, akik mennek az utcán, és akik mehet elmegyünk. Figyeljetek, mert itt a Jackót nagyon szeretik, nyakamat rá, hogy itt lesz olyan, aki elkezdi rázni a fejét, meg minden. Bírják nagyon, csak figyeld! Mondtam ugye? Itt mindenkinek jó kedve van, de hát nem csodálom. Meggyullad rajtam a fehér póló. External power lost. Ja, ezt úgy utálom. Fogalmam nincs, hogy kell kikapcsolni, hogy a GPS ne pofázzon bele a zenébe, és akkor mindig leveszi a zenehangot. És kétszer olyan hangos a GPS néni hangja, mint a Jackoé. Lehet, hogy fordítva. Nem tudom, ti halljátok a zenét, de tök jól hajlani. Ilyenkor? 900 meters, turn left. Megjegyeztem. Mert lassan kanyarodik, és főleg egy dombról lefele megyünk, hogy stabilizáljuk a motort, egy ilyen nagy testűt, érdemes egy kicsit rálépni a hátsó fékre. Nem kezd el hintázni a motor alattunk, nem kell satúzni persze, mert elcsúszunk, bár a mi van ABS azzal lehet. De az ilyen visszafordítok, mert egy enyhét nyomtok a fékem, csodát fogtok érezni. Próbáljátok ki! Könyöket! Könyöket! Meg a pólót! Menjél már! Faszomra vársz! Most nyomom a hátsó féket, és elengedtem, és gázol. Ilyenkor kanyarba lefele, mondjuk visszaszúrom háromba a motorfékkel, olyan szépen megy le. Épp, hogy hajszál híján, ha mozdítok a gázon, már le is reagálja. Az elektronikáját hihetetlen módon megcsinálták a németek ennek a motornak. Le a kalappal, azt kell mondjam. Gyors, azonnal lereagál mindent. Ilyen gyors GPS-nek a saját autómban sincs mintezem. Halálpontosan méterre mutat mindent. Lénkocsim olyan GPS van, amit 15-20 méteres eltéréssel mutogat. Ez még itt abban a pillanatban, hogyha itt most 90 fokba állítanám az úton a motort, mert azt is érezné és mutatná azonnal a kis ikont a GPS-en, hogy a másik irányba szeretnék menni. Az ülés-hűtést nem próbáltuk ki, nem baj? Ülés-hűtés kellene ebbe. 650 meters, keep left.